C.S. Lewis, Narnia krónikái, első könyv. A varázsló unokaöccse. Első fejezet. A téves ajtó. Réges esett meg ez a történet, tám még nagyapátok gyerekkorában. Igen fontos történet, mert elmondja, hogyan is kezdődött a sűrű jövésmenés a mi világunk és Narnia országa között. Azokban a napokban Mr. Sherlock Holmes még javában a Baker Streeten élt, és Bastable-szék belemerültek a kincskeresésbe a Lewisham Roadon. Akkoriban a fiúk kötelező mindennapi viselete a kemény gallér volt, s az iskolák bizony komiszabbak voltak, mint manapság. Ám az ételek finomabbak, s ami a nyalánkságokat illeti, azzal már nem is fájdítom a szíveteket, milyen olcsók és nagyszerűek, mert elcsordulna menten a nyálatok tőle. Élt abban az időben Londonban egy kislány. Polly Plummernek hívták. Egy hosszú utcában lakott, a házak szinte egymáshoz ragadtak. Egy reggel épp kint volt hátul a kertben, mikor egy fiú kapaszkodott föl a szomszéd kertkapuhoz, s bekukucskált a fal fölött. Polly nagyon meglepődött, mert addig nyomát sem látta más gyerekeknek a házban. Csak Catterley úr, az öreg aglegény lakott ott, vénkisasszony húgával, Miss Catterleyvel együtt. Így a kislány kíváncsian nézett föl az ismeretlen fiú piszkos arcára. Akkor sem lehetett volna mocskosabb, ha előbb a földet markolásza, aztán jól kisírja magát, majd sáros kézzel dörgöli szárazra a képét. Volt a kép, csak nem így esett a dolog. Szia! Szólt rá Polly. Szia! Mondta a fiú. Hogy hívnak? Pollynak. Hát téged? Diggorynak. Fura egy név, mondta Polly. Fele annyira sem, mint a Polly. Dehogy is, mondta Polly. Dehogy nem. Én minden esetre megszoktam mosni az arcomat, felelte Polly. És neked sem ártana, pláne azután, hogy... S azzal elhallgatott. Már a száján volt, azután, hogy bőgtél, de úgy érezte, ez túlságosan nyersen hangzana. Hát jó, bőgtem, kiáltotta Diggory dacosan, mint aki oly nyomorultul érzi magát, hogy fütyül rá, ha megtudják is, hogy sírt. Te nem sírnál? Folytatta. Ha egész életedet vidéken töltötted volna, saját pónilóval, folyóparton, tágas kertben, s aztán idehoznak, ebbe az ócska odúba. London nem ócska odú, utasította vissza Polly. De a fiú olyan kétségbe esett volt, hogy rá sem hederített, csak fújta a magáét. És ha apád Indiában volna, téged meg ide zsuppolnak a nagynénéthez meg a bácsikádhoz, aki a tetejében őrült, ez hogy tetszene neked? És mégis muszáj, mert ők viselik gondját az édesanyádnak, mert az édesanyád beteg. És az is lehet, hogy... Igen, az is lehet, hogy meghal. S ekkor arca eltorzult, mintha a könnyeit akarná mindenáron visszatartani. Ezt nem tudtam, bocsáss meg, mondta alázatosan Polly. Majd, mert hirtelenjében nem tudta, mit mondjon, meg hogy Diggory gondolatait derűsebb tárgyra terelje, megkérdezte. Catterley úr igazán őrült? Igen, vagy őrült, mondta Diggory, vagy más valami rejtély van mögötte. A dolgozószobája fönn van a legfelső emeleten, és Leti néni megtiltotta, hogy betegyem oda a lábamat. Már ez is gyanús, nem? Aztán van itt még valami. Ha a bácsi az asztalnál szólni próbálna hozzám, mert a nővérével sosem beszél, a néni azonnal belefolytja a szót. Hagyd békén ezt a fiút, Andrew, mondja, vagy nekem elhiheted, hogy Diggory hallani sem akar arról, vagy épp Diggory nem akarsz inkább kimenni a kertbe játszani? Mit akar ilyenkor mondani a nagybátyád? Fogalmam sincs, sosem jut tovább. De van még valami más is. Egyik este, épp tegnap volt, lefeküdni indultam, és a padláslépcsőn fölfelé menet, esküszöm, hogy sikoltást hallottam. Talán van egy őrült felesége, és odazárta be. Igen, ez nekem is eszembe jutott. Vagy talán pénzt hamisít. Vagy esetleg kalóz volt, mint az ember a Kincses szigetben, és a hajdani kalóztársai előrejtőzik. Csuda izgalmas, mondta Polly. Nem is sejtettem, hogy ilyen érdekes ház a tiétek. Te talán érdekesnek találod?
mondta Diggory. De csöppet sem örülnél, ha ott kellene aludnod. Hogy tetszene neked, ha az ágyadban ébren fülelnéd Andrew bácsi lépteit, amint elcsoszog a szobád előtt a folyosón? És a két szeme, az aztán hátborzongató. Így ismerkedett meg egymással Polly és Diggory, és ez épp a nyári vakáció kezdetére esett, s mivel egyikük sem ment abban az évben nyaralni a tengerhez, szinte naponta találkoztak. Kalandjaik főképp azért kezdődtek el, mert ez volt évek óta a legesősebb és leghidegebb nyár. Az időjárás jóformán foglyulejtette őket, rájuk kényszerítve a 4 fal közti fölfedező utakat. Csodálatos dolog, hányféle kutatókalandra indulhatsz egy szád gyertyacsonk világánál egy nagy házban, vagy inkább házsorban. Polly már korábban rábukkant házuk padlásán egy szűk rejtekajtóra. Ha kinyitotta, megpillantotta a víztartályt, s mögötte a sötét helyiséget, ahová némi óvatos igyekezettel bekúszhatott. Akár valami hosszú alagút, egyik oldala téglafal, másik a ferdetető. Annak a hasadékain, a cserepek közt itt-ott bevillan a fény. Ennek a padlásjáratnak nem volt padlózata, csak gerendáról gerendára lépkedhetett a vakolatrétek között. Ha rámerészkedik, keresztül zuhan az alatta lévő szoba mennyezetén. Polly a víztartály melletti szűk járatot aféle csempészüregnek használta. Odahordta régi ládák maradványait, tört konyhaszékek ülőkéit s eféle holmikat. Elhelyezte őket a gerendákon, így pótolta a padlót. Itt tartott egy régi pénzes ládát, benne kincseivel, aztán egy maga írta történet füzetlapjait, meg néhány almát. Gyakran megivott egy-egy palack gyömbérsört itt a padlásodúban, az üres üvegek még inkább csempészbarlangnak tüntették föl. Diggorynak megtetszett a rejtekhely. A kéziratot nem mutatta meg neki a kislány, de jobban izgatta a fölfedező munka. Nézd csak, mondta Diggory. Meddig fut tovább ez az alagút? Úgy értem, a házatok végén ez is megszakad? Nem, felelte Polly. A falak nem érnek a tetőn túl, de a járat tovább vezet. Nem tudom meddig. Akkor végig mehetnénk az egész házsor hosszán. Az ám, mondta Polly. És akkor tudod mit? Nos? Bejuthatnánk a többi házba is. Hogyne? Hogy betörőnek nézzenek bennünket? Azt már nem. Ne légy már olyan óvatos, duhaj, csak a ti házatokon túlira gondoltam. Miért? Mi van azzal? Mert az az egy üres. Apu azt mondta, mióta itt lakunk, egy lelket sem látott oda belépni. Akkor annál inkább bekukkanthatnánk, mondta Diggory. Sokkal izgatottabb volt, mint ahogy a hangja elárulta. Mert persze az járt a fejében akár ilyenkor bárki másnak, ugyan mi oka, hogy az a ház olyan régóta lakatlan. Polly is ezen töprengett, de egyikük sem mondta ki a szót. Netán kísértetek. És egyszeriben mindketten úgy érezték, ha már fölsejlett bennük, gyávaság volna visszariadni. Vágjunk neki most mindjárt? kérdezte Diggory. Ahogy akarod, mondta Polly. Ha meggondoltad, nem muszáj. Benne vagyok, ha te is, mondta a kislány. Honnan tudjuk majd, hogy a legközelebbi házban járunk? Elhatározták, hogy visszatérnek a padlásszobába, nagy léptekkel végig araszolják egyik gerendától a másikig, így megtudják, hány gerenda jut egy szobára. Azután még vagy 4-et mérnek ki Pollyék 2 padlásszobája közötti járatra, s ugyanennyit a cselédszobára, mint a raktárhelyiségre. Ebből fölbecsülhetik egy ház hosszát. Ha megtették ennek a dupláját, elérik Diggoryék házát, s a legközelebbi ajtón túljutva ott vannak az üres ház padlásán. Csak abban nem vagyok bizonyos, hogy az a ház tök üres, mondta Diggory. Miért? Mit gondolsz? Szerintem valaki titokban lapulott. Csak éjszaka jár ki be lefödött lámpással. Esetleg elszánt bűnöző bandát leplezünk le, s még jutalmat is kapunk érte. Ostoba mendemonda, hogy egy ház évek óta lakatlan, ha csak valami titok nem rejlik mögötte. Apu szerint csak a csatorna lehet, vélte Polly. Ugyan, a felnőtteknek nincs fantáziájuk, mondta Diggory.
Most, hogy a manzárt szoba napvilágánál beszélgettek, s nem a csempészbarlang gyertyafényénél, egyre kevésbé látszott valószínűnek, hogy az elhagyatott házban szellemek tanyáznának. Miután fölmérték a padlást, ceruzát vettek elő, s papíroson végezték el a számításokat. Először mindketten más eredményre jutottak, de még ha egyezett is a dolog, egyáltalán nem bizonyos, hogy helyesen számoltak. Lázas hajszában voltak, alig várva, hogy nekivágjanak a fölfedező útnak. Zajt ne verjünk! Suttogta Polly, amint ismét bemásztak a víztartály mögött. Az ügy fontossága megkövetelte, hogy mindegyiküknél külön gyertya legyen. Pollynak jókora gyertyakészlete volt a raktárban. Nagyon sötét volt. Mindenütt por, éles húzat, amint gerendáról gerendára lépkedtek szó nélkül, kivéve amikor odasúgták egymásnak, most a ti padlásszobátokkal szemben vagyunk. Vagy fél úton járhatunk a mi házunktól. Egyikük sem botlott meg, a gyertyák sem aludtak ki, s végre megpillantották a szűk ajtót a téglafal jobb felén. Külső oldalán se retesz, se kilincs, hiszen arra szolgált, hogy bejussanak a padlásra, nem kifelé a kamrába. De volt rajta egy zárnyelv, amilyen a szekrények ajtajának belső felén szokott lenni, s bizonyosak voltak benne, hogy sikerül majd kibillenteni. Kilökjem? Kérdezte Diggory. Én benne vagyok, ha te is, felelte Polly épp úgy, mint az előbb. Érezték, hogy a játék komolyra vált, de egyikük sem fordult volna vissza. Diggory némi erőlködéssel eltolta a nyelvet, az ajtó lódulva kitárult, hunyorogniuk kellett a hirtelen napfényben, majd riadt támulattal észlelték, hogy amit látnak, az nem kopár padláskamra, hanem bútorozott szoba. Noha elég üresnek hatott. Halotti csönd volt benne. Pollyn erőt vett a kíváncsiság, elfújta a gyertyáját és belépett a különös szobába, oly nesztelenül, mint egy egérke. Alakjára persze hamisítatlan padlásszoba volt, de berendezése akár valami nappalié. A fal minden tenyérnyi helyét polcok takarták, könyvekkel megrakva. A kandallóban égett a tűz. Említettük, hogy szokatlanul hűvös, esős nyár volt az évben, s a kandalló előtt háttal magas támlájú karosszék. A szék és Polly között a szoba közepét csaknem elfoglalva nagy asztal, mindenféle holmival elborítva. Könyvek, jegyzetfüzetek, tintatartók, tollak, pecsétviasz, meg egy mikroszkóp. De a legelső, amit észrevett, egy ragyogó piros fatálca, rajta néhány gyűrű. Párosával helyezték el őket, együtt egy sárga meg egy zöld, utána csekély hézag, s utána ismét sárga egy másik zölddel. Nem nagyobbak a rendes gyűrűknél, és muszáj volt rajtuk feledkezni, oly fényesek. A leggyönyörűbb csillogók és ékszerek voltak, amilyet csak a képzelet kíván. Ha Polly csak egy csöppet kisebb, menten a szájába vette volna őket. A szobában akkora volt a csönd, hogy hirtelen meghallották az óra ketyegést. Időbe telt, míg Polly rájött, hogy voltaképp nem is tökéletes a csönd. Halk, nagyon-nagyon halk zúgás hallatszott. Ha azokban az időkben már föltalálták volna a porszívót, Polly azt hihette volna, annak az aját hallja nagy messziről, ki tudja hány szobával arrább, hány emelettel lejjebbről. De a porszívónál szebben hangzott, zenei bárnyalattal, oly finoman, hogy alig volt észlelhető. Minden rendben, nincs itt senki, mondta a válla fölött Polly Diggorynak, most nem is suttogott. És Diggory utána ment, hunyorogva és iszonyú piszkosan, mint Polly maga is. Itt valami hézag van, mondta a fiú. Ez a ház egyáltalán nem lakatlan. Gyerünk innét, mielőtt valaki betoppan. Mit gondolsz? Mik azok? Mondta Polly a színes gyűrűkre mutatva. Hé, gyere már, mondta a fiú, minél előbb. Már nem fejezhette be, ebben a pillanatban történt valami. A magas támlájú szék a kandalló előtt hirtelen megmozdult, és fölemelkedett belőle, akár valami pantomin figura, aki besúrrant a csapóajtón, Andrew bácsi riasztó alakja. Nem az üres házban voltak, hanem Diggoryékban, a tiltott dolgozószobában.
Ó! Tört ki a két gyerekből, amikor észrevették rettentő tévedésüket. Úgy érezték, rá kellett volna jönniük, hogy még közel sem jutottak ahhoz, amilyen távol szeretnének lenni innét. Andrew bácsi hórihorgas és pózna vékony ember volt. Arca hosszú, simára borotvált, orra éles, szemében félelmetes ragyogás, nagyra nőtt kócos haja ősz. Diggoryba belefagyott a szó, mert Andrew bácsi most 1000-szer ijesztőbbnek hatott, mint eddig bármikor. Polly még nem riadt meg annyira, de csak hamar annál jobban. Andrew bácsi első dolga az volt, hogy átvágva a szobán az ajtóhoz ment, becsukta és kulcsra zárta. Majd megfordult, villogó szemét a gyerekekre szögezte, és valahány fogát megmutatva elvigyorodott. Így na, mondta. Most legalább nem kaparinthat meg benneteket az a bolond nővérem. Iszonyatosan másképp hangzott ez, mint amit egy felnőttől elvárhatna az ember. Polly szíve a torkában vert, s Diggoryval együtt hátrálni kezdett a szűk ajtó felé, amelyen át bejutottak. Andrew bácsi sebesen elébük vágott, odaugrott, becsukta az ajtót és elállta az útjukat. Aztán összedörzsölte két kezét, ujjperceit ropogtatva. Igen hosszú, szép, fehér ujjai voltak. Kapóra jöttetek, mondta. Épp 2 gyerekre volt szükségem. Kérem, Ketterly úr, szólalt meg Polly. Nekem haza kell mennem, legyen szíves, eresszen el bennünket. Majd, ha itt lesz az ideje, felelte Andrew bácsi. Ezt a ritka alkalmat nem szalaszthatom el, kisasszony. Éppen 2 gyerekre volt szükségem. Láthatod, fontos kísérlet kellős közepében vagyok. Egy tengeri malacon már kipróbáltam, és a dolog sikert ígér. Csak hogy a tengeri malac nem tud beszélni, és azt is hiába magyarázom neki, hogyan jöhet vissza. Nézze csak, Andrew bácsi, fogott bele Diggory. Ebédidő van, minden percben kereshetnek bennünket, ki kell engednie? Kell? Csodálkozott Andrew bácsi. A 2 gyerek egymásra bámult. Meg sem mertek mukkanni, de a pillantásuk ezt üzente. Hát nem rettenetes, és ki vagyunk szolgáltatva neki. Ha kienged bennünket ebédelni, kockáztatta meg Polly, utána visszajöhetnénk. Óhó, de honnét tudhatom, hogy úgy is lesz? Kérdezte Andrew bácsi ravasz mosollyal. Majd úgy látszott, meggondolja magát. Jó, ha valóban menetek kell, hát elhiszem, ha muszáj, nagyúr. Hogyan várhatnám el 2 gyerkőctől, hogy nagy szórakozásnak találják eltársalogni a magamfajta vén madárijesztővel? Fölsóhajtott, s mondta tovább. Sejtelmetek sincs, milyen egyedül vagyok néha. Na mindegy, menjetek csak ebédelni. De mielőtt elmennétek, hadd ajándékozzalak meg valamivel. Nem minden nap toppan be egy kislány az én ócska dolgozószobámba. Különösen, ha szabad azt mondanom, ilyen bájos fiatal hölgy. Pollin átvillant. Hát, ha ez a bácsi egyáltalán nem őrült. Nem volna kedved egy gyűrűre, kedvesem? Fordult hozzá Andrew bácsi. Azokra a sárga meg zöld gyűrűkre gondol? Kérdezte Polly. A zöldre nem, mondta Andrew bácsi. Sajnos azt nem adhatom oda, de a sárgák közül egyet, szíves örömest. Gyere, próbáld föl valamelyiket. Polly most már szikrányit sem félt, meg volt győződve, hogy az öreg úr nem lehet őrült. És volt valami ellenállhatatlan varázserő azokban a fénylő gyűrűkben. Odalépett a tálcához. No hát, szavamra, kiáltott föl. Az a zümmögő zajt hangosabb, olyan, mintha gyűrűk okoznák. Micsoda különös képzelődés, kedvesem, mondta nevetve Andrew bácsi. Egészen természetes nevetésnek hatott, de Diggory rajta kapta a mohó, csak nem kapzsivonást arcán. Polly, légy észnél, kiáltotta a fiú. Hozzá ne nyújj! Elkésett. Amint megszólalt, abban a szempillantásban a kislány kinyújtotta kezét az egyik gyűrűért, és azon nyomban se lobbanás, se nesz, se bármilyen figyelmeztető jel, Polly sehol sem volt többé. Diggory és nagybátyja ketten maradtak a szobában.